amikor idejöttem, azon gondolkodtam, hogy hol volt számomra olyan elementáris megnyitó vagy egy pillanat, amire szívesen emlékszem, és ott ültem, és azt jutott eszembe, hogy ott ültem a Győri Nemzeti Színháznak a nézőterén, és a győri balettet ünnepeltük a 40. évfordulóján. És vártuk, hogy mi fog történni. És nyílik a függöny, kijön mögölle Kis János, a Győri Balett igazgatója. Kis János féltérdre ereszkedik, egy elementális mozdulattal rácsap a színpadra, és föláll, és kimond egy szót. Én ezt a szót nem is akarom olyan szuggesztíven mondani, mint ő, inkább csak csendbe, de rettentően büszkén megcsináltuk. És ezt szeretném megköszönni mindenkinek. Egy dolog a díszletet fölépíteni, ami rettentően fontos, hogy megfelelő európai körülmények között dolgozhasson az ember. De azt a díszletet megtölteni szellemiséggel, rezgéssel, illattal, sok minden mással, az egy másik történet. És azt hiszem, hogy a kamarai székházunk az úgy kerek a mi történetünk, hogyha egyik oldalon állandóan javítjuk a körülményeket, és a hatékonyságát, és a kinézetét, és sok mindent. A másik oldalon viszont ezt megtöltjük szellemiséggel. Hogyha ez a kettő egyesül, na abból van egy fényes kamarai székház, a gazdaságnak az a központja, amire büszkék lehetünk Győr-Moson-Sopron megyében. Ez a megye, ez a térség, ezért mindig egy lakmuszpapírként mutatta az országnak, hogy milyen lehet 10 év múlva majd máshol. Ha hasonló módon mozog, hasonló módon csinálja, akkor 5-10 év múlva ez a fejlődés, ez a fajta ipari növekedés meg fog jelenni másutt is. Úgyhogy én a székházban ezt a szimbólumot is látom, nem pusztán azt, hogy olcsóbb lett, persze rengeteg üzenete van az energia megjelenésével vagy felerősödésével, a jobb munkakörülményekkel, a jobb kommunikációs feltételekkel, ilyen gyönyörű, kivilágított falakkal, mint ami mögöttem van. De a legfontosabb azt gondolom az, hogy szimbóluma annak, hogy itt van egy előremutató üzleti gondolkodás, egy olyan üzleti közösség, amely összetart. Egy épület, mint ahogyan egy zászló tisztasága sem csupán építészeti vagy esztétikai kérdés, hanem az, hogy milyen állapotban vannak ezek az épületek, hogy milyen állapotban vannak a lobogóink, az arról is tanúskodik, hogy a polgárok mennyire büszkék a saját közösségükre, illetve az adott közösségek mennyire tartják nagyra magukat a szó jó értelmében. Éppen ezért itt ez a kamarai székház is arról is tanúskodik, hogy Győr-Moson-Sopron vármegyében a vállalkozói közösség, az itteni üzleti élet mennyire tartja magát, mennyire büszke magára, mennyire büszke a közösségére, és mennyire gondolja azt, hogy jó ízléssel, mértéktartással, de meg kell mutatnia a város közösségének azt, hogy itt egy erős, összetartó közösségről van szó. Úgyhogy önmagában már csak ezért is gratulálok a kamarának és elnök úrnak azért, hogy ezt a beruházást ilyen sikeresen sikerült végrehajtani. Eddig sem volt rossz állapotban a kamarai székház, de biztos vagyok benne, hogy most már a 21. század minden követelményének meg fog felelni. Ez egy olyan agóra, ahol egy piactér, ahol a vállalkozók összegyűlhetnek, találkozhatnak egymással, meghívhatnak vendégeket, előadókat, ünnepségeket tartanak rá, és azt a mostanit, és hát ennek a végeredményeként azt tudom mondani, hogy ez a döntés, hogy ezt a székházat megcsináltuk, és átadtuk, ez a mai napon manifestálódott, hogy ez egy jó döntés volt akkor. És az nekem egy nagy megtiszteltetés volt, hogy akkor én vághattam át azt a szalagot, amivel átadhattam a gazdasági közösségnek, az akkori gazdasági közösségnek ezt a kamarai székházat. Remélem, hogy ugyan boldogan és jól fogják a mai gazdasági közösség tagjai használni ezt a székházat. Kamaránk első elnöke, Baros Gábor miniszter úrnak van egy olyan mondása, hogy minden ember annyit ér, amennyit a közjavára tesz. Engem mindig ez a vezérelv irányított a kamarai munkámban, hát remélem, hogy sikerült valamit a közjavára tennem. Gratulálok elnök úrnak a gyönyörű székházhoz, mindig is azt tartottam, hogy ez Győr legszebb irodaháza, hát most is így van, és a kamara elnökségének, a munkaszervezetnek
és minden kedves kamarai tagnak további jó egészséget, gazdasági sikereket és jó együttműködést kívánok.